Sziasztok, Maki vagyok. Még pár napotok van 2025-ös TBS számlát nyitni, amit én a Lightyear-nél tettem meg. Tartós befektetési számláról beszélek, és hogyha ezt a QR kódot használjátok, akkor én is és ti is mind a ketten kapunk 33 000 forintnyi részvényt vagy valamiféle jutalmat. Fontos, hogy a videó nem minősül befektetési jogi vagy adótanácsadásnak, tájékoztató jellegű, és mindenki saját felelősségére dönt a befektetéseiről. A tőke kockázatnak van kitéve, azt akár el is veszíthetjük. Miért is a Lightyear? Sokkal letisztultabb a felület, egyszerűbb, sallangmentes, magyar nyelvű, nekem teljesen egyértelmű is, ami ugye már nagy szó. Az Interactive Brokers az nekem brutálisan bonyolult volt. 3 darab alkalmazást is le lehetett tölteni, nagyon sok beállítási lehetőség, az egész angolul volt, még németül csak hogy beszélek, de azért az angolom, főleg na mindegy, ez a költségekkel kapcsolatos angolom az nem olyan erős. Úgyhogy ez a Lightyear felület nekem rettenetesen tetszett. Gyorsan megmutatom nektek, ide tudjátok a személyes számlára beutalni a pénzt, aztán megnyitjátok a TBS 2025-öt, figyelőlistába be tudtok cégeket rakni, itt a keresőbe rá tudtok cégekre keresni, egyből el is tudjátok menteni, én ezeket fogom a jövőben követni, és ezeket vásároltam. A logikám az az volt, összeírtam egy ilyen gyors premisszalapot, hogy kellenének ETF-ek. Mi ez az ETF? Igazából részvény csomagok. Itt nem egy cégre fogadsz, hanem részvénycsomagokra. Nálunk okosabb emberek rakják ezeket bele. Aztán vannak kötvények, bondok, annak nem látom értelmét. TER az a teljes költség mutatója egy adott részvénynek, valamint itt egy összehasonlítás, hogy hol legolcsóbbak a díjak, hogyha kisbefektető vagy, akkor szerintem a Lightyear az sokkal jobb. A magyar cégek azok sokkal jobban tőke garantáltak, vagyis hát magasabb mértékben vannak biztosítva a benne lévő összegek, viszont brutál drága díjak, és nem fogod tudni a pár százalékos profitokkal kigazdálkodni az ő fél meg 1%-jaikat. Na, mik voltak a premisszáim? A dollár mély repülésben van, USA cégeket kerülni kellene, hiába hoz a Tesla 7% profitot, ha 17% mínuszban van a dollár. Euró alapút kellene venni, mert most a forint az viszonylag erős. Olyan ETF legyen, ami a profitot visszaforgatja, lehetőleg európai, mert az USA adóegyezmény megszűnés után az osztalék az adó köteles, na hát ilyenekkel nem érdemes még szórakozni. Aztán az AI-t néha megkérdezem, hogy jó a logikán, vagy nézzen utána a felelhető adatoknak. Én azt gondolom, hogy 1/3 aranyba teszem, 1/3 európai részvényekbe, autóipar, hadipar, meg 1/3 magyar. Itt a forint alapúhoz bármikor hozzá fogok tudni jutni. Magyarba az OTP-re fogadtam, látszik, hogy 0,2% mínuszban van, jó, lesz ez még jobb is. Ha megnézzük, az elmúlt évben így menetelt fölfele az OTP, szokták mondani, hogy nem a csúcson kell venni, oké, igaz, de akkor esett az OTP, amikor annak idején betámadták mindenféle ilyen tőzsdei trükkökkel, azóta is menettel fölfele, mert mindenki ismeri, az idősebb emberek összessége ott bankol, valamint vannak azért nagyon jó termékeik is, például építési hitel náluk a legegyszerűbb. Na, akkor fizikai arany, itt már 1,85%-os a növekedés, már tegnap óta az euró árfolyam romlása is viszi fölfele természetesen az árakat, valamint egy repülőipari és hadipari részvénycsomagba, ETF-be is fektettem. Nagy tisztelettel szeretném megköszönni, hogy végighallgattátok a videómat. A videó nem minősül befektetési jogi vagy adótanácsadásnak, tájékoztató jellegű, és mindenki saját felelősségre dönt a befektetéseiről, a tőke kockázatnak van kitéve. Fölhívnám a figyelmet, hogy legyetek szívesek, hogyha lehetséges a Lightyear-re az én linkemen, vagy QR kódomon keresztül jelentkezzetek.
Mindenkinek boldog karácsonyt kívánok, egészségben, sok sikerben gazdag új évet, és döntsetek jól a portfóliótok összeállításával kapcsolatban. Érjetek el minél nagyobb hozamokat. Sziasztok!